Földjén a hegyek völgyekkel, a mezők erdőkkel, hófette bércek a síksággal váltakoznak, éppen úgy váltakoznak a népek Erdély földjén, ahol három nyelven beszélnek, és 6-7 féle szertartás szerint imádják Istent. Szülőföldjéről így ír Márton Áron püspök. A II. Világháború után új történelmi korszak kezdődik Romániában. Az új szövetséges a Szovjetunió. Még elevenek a háború okozta sebek, de a romok között megkezdődik az újjáépítés. Az emberek reménykednek az új életben. 1945. március 6-án megalakul az új kormány élén Petru Groza miniszterelnökkel. Giorgiu Dest megválasztják a Román Kommunista Párt első titkárának. 1947. február 10-én a párizsi békeszerződés értelmében visszaállítják a trianoni béke határait, érvénytelenítik a II. Bécsi döntést. Észak-Erdélyt és a Székelyföldet visszacsatolják Romániához. A Román Kommunista Párt választási csalásokkal átveszi a hatalmat és bejelenti a szocialista forradalom programját. Megkezdődik az erős balra tolódás, nyílt megnyilatkozásuk a kisebbségek ellen. Májusban Vasile Luka pártvezető meghirdeti az elvtelen magyar egység, az úgynevezett nacionalista, irredenta elemek elleni harcot. Decemberben a román királyt lemondatják és kikiáltják a köztársaságot. 1948. április 13-án a nagy nemzetgyűlés szovjet mintára megszavazza a Román Népköztársaság alkotmányát. 1948. augusztus 30-án megalakul a Siguranza jogutódja, az Országos Népbiztonsági Igazgatóság, a későbbi Securitate, mely ügynöki hálózatával az egész ország lakosságát megfigyelte és több mint 4 évtizeden át rettegésben tartotta. Közép-európai kommunista államokhoz hasonlóan a Románia is veszélyesnek tartja az egyház tevékenységét a totalitárius államrendben. Ennek ellenére az ortodox vallást elismeri államvallásnak, de a többi egyházat támadja. A Római Katolikus Egyház Vatikánnal való kapcsolatait megszakítják. A kormány 1948. július 17-én felbontja a Vatikánnal 1927-ben kötött konkordátumot. Márton Áron gyulafehérvári püspök a katolikus püspöki kar nevében a görögkatolikus püspökökkel együtt tiltakozó levelet ír Grózának. Levelükre nem kapnak választ. Márton Áron püspök Csíkszentdomokoson az Olt völgyében született 1896-ban. A szülőföld szeretete egész életét végig kísérte. A doberdói harcmezők, sebesülések, hadifogság, fizikai munkák után határozta el, hogy pap lesz. 1924-ben szentelte fel Majláth Károly erdélyi püspök. Első ünnepélyes szentmiséjét is szülőfalujában mutatta be. Itt fogalmazta meg hitvallását és életcélját. Minden küzdő emberben testvéremet akarom látni, és amennyire segítségükre tudok lenni, leszek, és terhüket vállaimra venni igyekszem. ...1939-ben püspökké szentelték. Beszédében fogadalmat tett. Szent hivatalom kötelez, hogy egyformán püspöke legyek szegényeknek és gazdagoknak, tanultaknak és a tanulás lehetőségeitől elzártaknak, előkelőknek és egyszerű embereknek,
az élet kegyeltjeinek és az élet szerencsétlenjeinek, bűnösöknek és a kegyelem áldottjainak. 1944-ben szenvedélyes beszédeiben és az államfő közírt leveleiben tiltakozott a zsidók deportálása ellen. A háború után a megújuló világ megteremtésére, a személyes felelősségre szólított fel mindenkit. A világ újrendjének sorsa közvetlen érdeke és személyes ügye mindenkinek. A történelmi idők történelmi feladatokra szólítanak, és legyünk tisztában azzal, hogy az erkölcsi alapon tervezett újrendet csak erkölcseiben megújult nemzedékek építhetik fel. Az állam új rendelkezésekkel akarja biztosítani az egyházak ellenőrzését. A kormány kimondja, hogy kötelességük belső törvényeiket az államhoz igazítani. Megkívánja a papok és hívek részvételét a párt és állam által összehívott gyűléseken, kötelezik a püspököket, hogy bocsássák el papjaikat. Vásárhelyi János református püspök egyezményt köt az állammal. Mártonáron római katolikus püspök nem ismeri el az egyház államtól való függőségét és megtagadja az aláírást. Lemond az állami segélyről és szembeszáll az egyház ellenes törvénnyel. 1948. augusztusában a tanügyi reformtörvény államosítja az egyházi iskolákat. 468 római katolikus, 531 református, 266 evangélikus és 34 unitárius iskolát vesznek el az egyházaktól. A kormány október 1-én a görög katolikus egyházat beolvasztja az ortodox egyházba. Fenyegetésekkel megszerzi 36 görög katolikus pap aláírását, és ennek alapján kihirdeti, hogy a görög katolikus hívek önszántukból csatlakoztak az ortodoxiához. Mivel a görög katolikus püspökök tiltakoznak a rendelet ellen, 6 püspököt letartóztatnak. Egy Bukarest melletti bojárvillába viszik őket házi őrizetbe. Ioan Suciu, Alexandru Rusu, Valeriu Traian Frențiu, Vasile Aftenie, Ioan Bălan és Iuliu Hosszú püspököket bebörtönzik. A legkegyetlenebb kínzásokkal akarják elérni hitük megtagadását. A 6 püspök közül 5-en a börtönben haltak meg. Az egyetlen túlélő Iuliu Hosszú, kolozsvár-szamosújvári püspök 22 év után szabadult. Nem csak a püspököket, az összes ortodoxiát elutasító görögkatolikus papot is bebörtönözték. Mártonáron a görög katolikus híveket befogadja a római katolikus egyház templomaiba. október 11-én levélben tiltakozik a kormánynál és körlevelet ad ki. Azok a megdöbbentő események, amelyek görög katolikus testvéreinkkel történtek, semmi kétséget nem hagynak fenn afelől, hogy számunkra is elkövetkeztek a hitvallói helytállásnak és vértanúságot is vállaló kitartásnak a napjai. A pápa a nominatio substitorium kezdetű rendelkezéssel utasítja a kommunista országokban élő püspököket, hogy nevezzenek ki 2-2 helyettest, akik esetleges felfüggesztésük, bebörtönzésük vagy számüzetésük esetén átveszik helyettük az egyházmegyék kormányzását. Ez
1949 nyarán a 25 erdélyi szerzetes rend közül 15-öt megszüntetnek. Közel 2000 szerzetesnek kellett elhagyni Kolostorát. Márton Áron háromoldalas levélben tiltakozik a szerzetesek kitelepítése ellen. 1951. augusztus 20-án éjjel 180 ferencest és 22 jezsuitát hurcolnak el teherautókkal és a Máriaradnai Kolostorba telepítenek. Kényszerlakhelyüket nem hagyhatják el. Rövid idő alatt 39 kolostort és zárdát kiürítenek. 1952-ben a szerzeteseket a dési, kőrösbányai és eszterneki kolostorokba telepítik. Márton Áron érzi a hamarosan ráváró megpróbáltatásokat, de bérmautokra indul a csíkmegyei falvakba. Márton Áron bérmaútjain emberek százai gyűlnek össze, akik közé a szekuritáti ügynökei is beépülnek. A hívek védik püspöküket, testőrgárdát alakítanak, egyik faluból a másikba kísérik. Élő sorfallal veszik körül, hogy a szekuritáti emberei ne tudjanak a közelébe kerülni. Márton Áron állandó kísérőjét, Adorján Károly püspöki helynököt a Securitate Apollum fedőnév alatt 1949-ben építi be a hálózatba. Stojka, hűséges sofőrje, megtudja, az állami szervek tervet készítettek, hogy Márton Áront Gyulafehérvárra menetle tartóztassák. Titkos, hegyi utakon át sikerül neki hazavinni a püspököt. Az állami hatóságok fenyegetései ellenére Márton Áron vállalja küldetését. Szent hivatalunkkal járó kötelességeink teljesítésében nem riaszthat vissza sem börtön, sem emberi tekintetek. Az igazság védelmében és a szeretet szolgálatában az üldöztetés és a börtön nem szégyen, hanem dicsőség. Márton Áront Bukarestbe hivatják a miniszterelnökhöz. Talán sejtette, hogy ez az út különös veszélyeket tartogat számára. Utazása előtt kinevezi ordináriusait, hogy elfogadása esetén átvegyék tőle az egyházmegye irányítását. Márton Áront 1949. június 21-én a Tövisi úton csellel letartóztatják és a nagyszebeni börtönbe viszik. Két év vizsgálati fogság után 1951. július 13-án a bukaresti katonai hadbíróság összeesküvésért 10 év börtönre és 5 év közügyektől való eltiltásra hazaárulásért életfogytiglan tartó kényszermunkára ítéli. 1951. szeptemberében Bukarestből Nagyenyeden át a Máramaros-szigeti börtönbe szállítják. Püspökök, papok, római és görögkatolikus szerzetesek, protestáns lelkészek, zsidórabbik, miniszterek, tanárok és diákok raboskodtak itt évekig. A Duna munkatelep fedőnév alatt működő börtön a politikai és egyházi elit megsemmisítő tábora volt. Az 50-es években 200 fogoly közül 5 év alatt 52 ember halt bele szenvedéseibe. Itt halt meg Anton Durkovics, moldvai római katolikus püspök, Frenciu, Kinezu és Szucsu görög katolikus püspökök, Boga Alajos, Márton Áron ordináriusa, aki a püspök letartóztatása után az egyházmegyét kormányozta. Márton Áron 5 püspök társával 3 évet töltött egy cellában. A testi-lelki megaláztatások, kényszermunka, éhezés közben a keresztény értékek egymás tisztelete és testvéri szeretete adott erőt nekik a túléléshez. április 24-én Márton Áront átszállították a zsilávai börtönbe. A zsilávai föld alatti börtön megsemmisítő, likvidáló célt szolgált. A rabokat embertelen körülmények között zsúfolták össze a cellákban, napirenden voltak a verések, kínzások, fenyítések.
A gyakori razziák alatt mesztelenre vetkőztették a foglyokat, gyakran órákig kellett a hóban, jégen várakozniuk. Itt halt meg Scheffler János, Szatmár nagyváradi püspök és Macalik Győző gyulafehérvári titkos püspök. Itt raboskodott Bogdánffy Szilárd titokban felszentelt váradi püspök, aki 1953-ban a nagyenyedi börtönben vesztette el életét. Haláluk után fél évszázaddal Scheffler Jánost és Bogdánffy Szilárdot 16. Benedek pápa boldoggá avatta. Számos pap és szerzetes lett a diktatúra áldozata. A Securitate a református egyház ellenálló lelkészeivel szemben is könyörtelen volt. Dobri János református lelkész, teológiai tanárt, László Dezső kolozsvári esperest bebörtönözték. Szabó Lajos bihari esperes a börtönben veszítette el életét. Nem csak a keresztény egyházak hitvallóit üldözték. Sorra tartóztatták le az úgynevezett osztályidegeneket, értelmiségieket, mint Mélius József írót, Balog Edgár egyetemi tanárt, az izraelita felekezet tagjait, és konstruált perekben ítélték el őket. A föld alatti sötét cellában napokon keresztül vízben kellett állniuk a foglyoknak. ...1950-től országszerte erősödik a mezőgazdaság szocialista átalakítása. A gazdálkodókat teljesíthetetlenül magas beszolgáltatási kvótával sújtják. Azokat, akik nem tudnak a követeléseknek eleget tenni, kitelepítik. A parasztságot kényszerítik, hogy földjeiket, állataikat beadják a szövetkezetekbe. A mezőgazdaság kollektivizálásával párhuzamosan elkezdődik a szocialista ipar megteremtése. ...1950-ben megalakul a békepapi mozgalom. A szervezetbe tömörülő békepapok nem csak a szovjet típusú világbékéért, hanem a kollektivizálásért is harcolnak. Tevékenységükért állami kitüntetéseket kapnak.
Vezetőjük Ágota Endre nyárátsejei esperes, akit a Szent Szék kiközösít. ...1951-ben, miután Jakab Antal titkos ordináriust letartóztatják és életfogytiglani börtönbüntetésre ítélik, melyből 13 évet letöltött, a békepapok segítségével Adorján Károly kanonok Apollum Fedő nevű ügynök veszi át az államot kiszolgáló, Rómától független egyházi vezetést a gyulafehérvári püspökségen. A dési ferences kolostor lesz az államilag illegális, föld alatti egyházi irányítás központja. Az 1952 tavaszán Mária Radnáról ide telepített ferences szerzetesek és a betiltott vajdahunyadi rendi főiskola tanári kara Benedek Fidél tartományfőnökkel együtt itt alakítják ki azt a szellemi központot, mely Mártonáron börtönévei alatt a püspök és az erdélyi katolikus egyház folytonosságát biztosítja. Gurzó Anaklét, az egyházjog tanára kidolgozza a titkos egyházkormányzás rendjét és jogszerűségét. A plébániákkal titokban tartják a kapcsolatot, és feltárják az állammal együttműködő Adorján vonal törvénytelenségét. A ferences főiskolai tanárok megkezdik a titkos papképzést. Az üldöztetés éveiben itt tanuló 8 papot szabadulása után Mártonáron szenteli fel Désen titokban. A Securitate Gurzó Anaklétot 1955-ben 11 paptársával együtt letartóztatta és 7 év börtönbüntetésre ítélte. A diktatúra alatt 37 ferences szerzetest börtönöztek be. február 2-án Mártonáron püspököt szabadon bocsátják. Szabadulását csak úgy fogadja el, ha nem kötik feltételekhez. Mártonáron március 25-én átveszi az egyházmegye vezetését. Börtönévei alatt a Securitate Mártonáron összes ordináriusait bebörtönözte, és az egyházmegye vezetését az állami egyházpolitikát kiszolgáló Adorján Károly általános vikárius Apollum Fedő nevű ügynök vette át. Mártonáron Adorján Károly általános helynököt eltávolítja pozíciójából, és egy másodlagos adminisztrációs munkakörbe helyezi. A békepapokat lelki gyakorlatra hívja. Megbékélést és összefogást hirdet. A múltat nem akarjuk nyilván tartani, hanem jóvá tenni, vallotta. A Securitate 1955. november 30-án a püspököt operatív nyilvántartásba veszi és csoportdossziét nyit személyére. A belügyminisztérium szervei hírszerző tevékenységükkel megállapították, hogy szabadulása és a gyulafehérvári püspöki szék elfoglalása után Mártonáron folytatja népi demokratikus államunkkal szembeni ellenforradalmi tevékenységét. Eltávolítatta mindazokat, akik távollétében együttműködtek a vallásügyi minisztériummal, többek között Kovács Péter, Muresán Johan és Bonifác ügynökeinket, és kezdeményezte az említettek megbüntetését és megalázását. Ugyanakkor körülvette magát a legfanatikusabb és legreakciósabb elemekkel. Kapcsolatot tart a hazai föld alatti katolikus egyház vezetőivel. Miután ilyen elemektől informálódott a katolikus egyház helyzetéről, Mártonáron az ország különböző vidékein megbízható kapcsolatokat épített ki, és élénk ellenséges agitációs tevékenységbe kezdett. Körleveleivel és futárain keresztül küldött üzeneteivel, személyes kapcsolattartás révén papjaival vagy a közösséggel, azzal a céllal, hogy a klérust és a hívőket soviniszta, nacionalista és antidemokratikus irányba vezesse. Továbbá a Román Népköztársaság törvényeinek megsértésére buzdítsa, továbbá fokozza fanatikus lelki tevékenységét, kiemelkedően a fiatalság körében. Mártonáron szabadulása után 18 ezer bérmálkozó várta. Ezrek és ezrek zarándokoltak Birma útjaira messzi falvakból, városokból, hogy szavait hallják.
Belügyminisztérium összefoglaló jelentés. Márton Áron arra használja az erdélyi bérmakőrútjait, hogy átfogó államellenes propagandát folytasson, és szítsa a magyar sovinizmust. Így például Csík Kozmáson megtartott prédikációján többek között a következőket mondta. Senkinek sincs joga eltéríteni másokat az igaz útról. Minden esetben az igazságot kell hirdetni, az ifjúság ne higgye el a hazugságokat, és kövesse az ősök igaz útját. Noha a helyi vezetők azt kérték a hatóságoktól és az egyházközségi bizottságoktól, hogy a bérmálási szertartás ünnepélye csak a templomok, plébániák udvaraiban kerüljenek megrendezésre, ezeket az ajánlásokat azonban senki sem veszi figyelembe. Bizonyos településeken az egyházközségi testületek részéről fenyegetések hangzanak el. Felderítő akciói során a belügyminisztérium szervei dokumentálták, hogy 1956. május 10-én prédikációjában a következőket mondta. Határozottan álljatok ki hitetekért, nagy figyelmet kell szentelni a léleknek, ugyanis az ember nem az államtól, hanem az Istentől függ. 4 kilométerre a templomtól, az utcán végig mindenhol virágokat szórtak a püspök elé. A hívek arra készülnek, hogy Márton Áront a székely himnusz éneklésével fogadják. A Securitate tervet készít a csíksomlyói búcsú megtartásának megakadályozására. Intézkedési terv. A búcsú megszervezésével kapcsolatos minden szándék megismerése céljából mozgósítottuk az egész ügynöki hálózatot. Május 23-án 7 operatív tisztet küldtünk Csíkszeredára és a járás 6 körzetébe, hogy a járás vezetőivel együttműködve közvetlenül irányítsák az ügynöki hálózatot, hogy idejében felfedezzünk minden készülődést a búcsúra. Mindenki rendelt informátorral sűrűn tartjuk a kapcsolatot, hogy tisztában legyünk az aktuális helyzettel, és a megfelelő időben tudjunk intézkedni. A vasúti szállítás Securitatéján keresztül intézkedés történt, hogy a tartományi autóbuszvállalat ne adjon se buszt, se teherautót magánszemélyeknek bérbe a jelzett időszakba, Csíkszered a célállomással. Motorhiba ürügyén május 26 és 29 között függesszék fel a Székelyudvarhely Csíkszereda menetrend szerinti járatot. Intézkedtünk, hogy a Csíkszereda irányába közlekedő vonatokon a jelzett időszakban intenzív rendőri ellenőrzéseket tartsanak. Május 27 és 29 között lovas rendőr egységek lesznek kiküldve Csíkszeredára és Csíksomló környékére, azzal az ürüggyel, hogy biztosítsák az ezekre a napokra szervezett kulturális és sportrendezvényeket. Május 28-án és 29-én motorbicikli verseny lesz a Marosvásárhely, Csíkszereda, Kézdivásárhely útvonalon. Azon a címen, hogy a versenyzőknek szabad pályát kell biztosítani, a jelzett napokon a Csíkszeredába vezető országutakat lezárjuk. Május 28 és 29-én, a búcsú szokásos napján 6 óránként jelentünk. Kornea Vlad, főhadnagy, a BM tartományi igazgatóságának főnöke. Intézkedési terv. Somos Árpád, a Teológiai Intézet papja, teológiai tanár, 1951-ben lett beszervezve. Márton Áron mellé telepítettük, de mostanáig nem sikerült behatolni az ellenséges papok és Márton Áron titkos környezetébe. A jövőben lakásra kell vinni, jól irányítani és hasznos lehet. Nyisztort 1950-ben szervezték be. A Teológiai Intézetben mint tanár működik. Feladata a tanárok ellenséges tevékenységének követése. Jelen pillanatig nem adott át a lehetőségeinek megfelelő anyagot. Jobb bevetése érdekében télakásba juttatjuk, ahol gyakorlati képzésben részesítjük. Valós helyzetének és képességeinek megfelelően.
Miután a teológiai intézetben tanárként oktat, ezért felhasználjuk egyes hallgatók tanulmányozásához, akiket később beszervezhetünk. Anton és Brebán ügynököket időszakosan juttattuk a püspök közelébe. A fenti ügynökökön keresztül számos olyan információt szereztünk, melyekből kiderült Márton Áron titkos szándéka és tevékenysége. Apulum az egyetlen ügynökünk, aki Márton Áron közvetlen környezetében van, és mint képzett ügynök megfelelő irányítással szükséges hatásfokkal tud teljesíteni. Tanácsadó szerepében azonban nem volt sikeres. Egy munkacsoportot hozunk létre két elvtárssal. A püspökség és a teológiai intézet ügyében ők vezetik a felderítő munkát, és biztosítják Márton Áronnak és kapcsolatainak folyamatos követését. ...1956. augusztusában a Securitate információs operatív terv alapján elrendeli a lehallgató készülékek beszerelését Márton Áron lakásába. Különleges jelentőségű, szigorúan titkos. A már létező információs operatív intézkedési terv keretében Márton Áron püspök tevékenységének ellenőrzésére tervben van TO lehallgatási készülék beszerelése Márton Áron lakásába. A TO beszerelésének lehetővé tételére szerveink az alábbi intézkedéseket már elvégezték. Így. Apulum ügynök közreműködésével elkészült a negatív és a kulcs Márton Áron lakásához. Kihasználva, hogy Márton Áron augusztus 17-ről 18-ra viradó éjszaka távol volt, szerveink behatoltak a lakásába, és a T ügyosztály egy munkatársának közreműködésével előkészítették a TO készülék konkrét beszerelését. A TO készüléket Márton Áron püspök dolgozó szobájában szereljük fel, mert kapcsolataival ott szokott találkozni. Lévén, hogy Márton Áron 1956. augusztus 23-áig nem tartózkodik Gyulafehérváron, úgy véljük alkalmas a helyzet arra, hogy az augusztus 21-ről 22-re viradó éjszaka megtörténjen a beszerelés. A cselekmény lefedésére a következő tervet dolgoztuk ki. Algyógyon, Gyulafehérvár járásban, ahol Márton Áron szabadságát tölti, a püspököt állandó felügyelet alatt tartjuk, hogy esetleges visszatérési szándékát azonnal megtudjuk. Arra az eshetőségre, ha a püspökségre váratlan látogató érkezne, két személyes őrjáratot szervezünk, akik egy kapcsolaton keresztül azonnal értesíthetik a bent dolgozó elvtársakat. Igazgató helyettes, Zambetti H. alezredes. A magyarországi 1956-os forradalom drámai eseményeit az erdélyi magyarok mély empátiával követték. A forradalom hatására Romániában is egyre erősebben merült fel a demokratikus változások igénye elsősorban értelmiségi körökben. A hatalommal való szembeszegülésre az állam a legkeményebb megtorlásokkal és konstruált kirakatperekkel válaszolt. Először a temesvári, kolozsvári és brassói diákok tüntettek a forradalom mellett. 1957. májusában a kolozsvári katonai törvényszék Dávid Gyula egyetemi tanársegédet 7 év, Páskándi Géza egyetemi hallgató költőt 6 év fegyházra ítélte. A katonai bíróság 1957 őszén tárgyalta Dobai István kolozsvári jogász és Varga László református lelkész perét. Dobai memorandumot készített Erdély kettéosztásáról a románok és magyarok között, melyet el akart juttatni az ENSZ-hez. Tervét elvitte Márton Áronhoz. A találkozás után a gyulafehérvári vasútállomáson tartóztatta le a Securitate. Dobai Istvánt és Varga Lászlót életfogytiglani kényszermunkára, 10 év börtönbüntetésre és teljes vagyonelkobzásra, társait összesen 76 év szigorított börtönbüntetésre ítélték. 1958. februárjában Fodor Pál és társai perében Mezei Mózes Ferences szerzetest 20 év, Szentmártoni Bálint Odorik, Szűcs Ignác Izidor és Hajdu Géza Leander katolikus papokat 15 év, Csiha Kálmán református lelkészt 10 év börtönre ítélték. 1958. május 30-án hozott ítéletet a kolozsvári katonai bíróság Szoboszlai Aladár katolikus pap és 56 társának perében. Államellenes összeesküvés vádjával Szoboszlai Aladár és Ábrahám Árpád plébánosokat, Huszár Józsefet, Orbán Károlyt,
Orbán Istvánt, dr. Kónya István Bélát, Tamás Imrét, Tamás Dezsőt, Lukács Istvánt és dr. Alexandru Finciut 1958. szeptember 1-én kivégezték. A perben több magyar arisztokratát, szerzetest, katolikus papot ítéltek életfogytiglani vagy hosszú évekig tartó börtönbüntetésre. A magyarországi forradalommal kapcsolatban 1957. február 13-án Sas Kálmán református lelkészt 37 érmihályfalvai lakossal együtt letartóztatták. A Securitate Maléter Pál levele és néhány egyéb irat alapján államellenes összeesküvés vádjával koncepciós pert indított ellene. Az érmihályfalvai csoport perét Kolozsváron tartották, ugyancsak Macskási Pál bíró elnökletével. A vádlottak többségét több évig tartó szabadságvesztésre Balaskó Vilmos református lelkészt életfogytiglani fegyházra ítélték. Sas Kálmánt és dr. Hollós Istvánt 1958. december 2-án a szamosújvári börtönben golyó által kivégezték. Az unitárius lelkészeket, tanárokat és hallgatókat összesen 174 év börtönbüntetésre ítélték. Nyitrai Mózes lelkész és felesége Deák Berta lelkésznő 1956-ban kapcsolatba kerültek Orbán Lászlóval, az Erdélyi Magyar Ifjúsági Szövetség 20 éves elnökével. Orbán László diáktársaival 1957. március 15-ére Fehéregyházán egy ünnepséget rendezett, melyre Deák Berta kokárdát, Securitate, Nyitrai Mózest, Deák Bertát, teológiai hallgató fiúkat Leventét és a 15 éves Csongort 1958-ban letartóztatta. Nyitrai Mózest 10 év, Deák Bertát 25 év börtönbüntetésre, Nyitrai Leventét 6 év kényszermunkára ítélték. A 15 éves Csongort 3 hónapi vizsgálati fogság után szabadon bocsátották. Az EMISZ 78 tagját letartóztatták. A szomszédos Okland község unitárius lelkészét, Kelemen Imrét és fiát, Csongort, a Kolozsvári Protestáns Teológiai Intézet első éves hallgatóját is az EMISZ perben ítélték el ártatlanul. Miután édesapját bebörtönözték, a 19 éves Kelemen Csongor vette át a lelkészi feladatokat a faluban. A Securitate 1959. januárjában azonban őt is letartóztatta és 15 év börtönbüntetésre ítélte. Kelemen Csongor 6 évet töltött a Dunasziget különböző munkatáboraiban. Grödinán, Szölcsán, Sztojnesben. Az elítéltek ezreit vitték kényszermunkára a Dunadeltába. Az erdélyi szászok megfélemlítését akarták elérni az úgynevezett brassói írók perével. 1959-ben 5 köztiszteletben álló írót, Hans Bergelt, Andreas Birknert, Wolf von Eichenburgot, Georg Scherget és Harald Zsigmondot államellenes összeesküvés és izgatás vádjával összesen 95 évnyi kényszermunkára, teljes vagyonelkobzásra és az állampolgári jogok elvesztésére ítélték. A 18 órás per fő tanúja Eginald Schlattner fiatal teológia hallgató volt, aki az egyéves vizsgálati fogság alatt a pszichikai és fizikai megpróbáltatások hatására vádlottból árulóvá vált és társai ellen vallott. Hans Bergel és társai 5 évet töltöttek a legkegyetlenebb körülmények között a Dunadeltában. Eginald Schlattnert a tárgyalás után szabadon bocsátották, befejezte teológiai tanulmányait. Ma visszavonultan él Rottberg falu és a szamosújvári börtön lelkésze. Több regényben írt börtönélményeiről és lelki vívódásairól. Bocsánatot kért társaitól, akik nem tudnak megbocsátani neki.
A magyarországi 56-os forradalom után 45 szemét végeztek ki, 11 000 ember tartóztattak le, ezreket ítéltek hosszú évekig tartó börtönbüntetésre. A zsilávai börtön mögötti betonfal máig megrendítő mementója a hajnali kivégzéseknek. Belügyminisztérium szigorúan titkos. 1957. május 30. Javaslatok Márton Áron, római katolikus püspök letartóztatására. Márton Áron, akit 25 év kényszermunkára ítéltek, majd 5 év után szabadlábra helyeztek, távol áll attól, hogy megváltoztassa ellenséges magatartását, magyar soviniszta álláspontját. Püspöki minőségében fanatikusan folytatja a magyar nacionalista tömegek agitációját. Arra buzdítja a magyar nemzetiségű lakosságot, római katolikus híveket és a volt görög katolikus lakosságot, hogy ne vessék alá magukat rendszerünknek, ezzel komoly nehézséget okozva párt és állami szerveinknek. Tevékenységével és kapcsolataival Márton Áron aktív szerepet tölt be a magyar nacionalista elemek mozgósításában, így érvényesítve Erdéllyel kapcsolatos revizionista követeléseit. Márton Áron ellenforradalmi tevékenysége abban a minőségben is megnyilvánul, hogy ő a legexponáltabb személy, aki maga köré csoportosítja a szubverzív elemeket, akik a föld alatti magyar nacionalizmus vonalán tevékenykednek. Hírszerzési vonalon a belügyi szervek megállapították, hogy Márton Áron illegális kapcsolatot folytat a Vatikánnal, és ilyen formában juttat ki információkat Rómába, és utasításokat kap onnan. Figyelembe véve azt a veszélyt, amit jelent, és azt a tényt, hogy magatartásában előreláthatóan változás nem következik be, javasoljuk Márton Áron püspök letartóztatását, felforgató tevékenységével kapcsolatban vizsgálat lefolytatását, és visszaküldését büntetés végrehajtási intézetbe büntetésének letöltésére. Az előző ítélet alkalmával kiszabott büntetésének megfelelően, mely alól jogilag semmilyen formában nem mentesült 1955-ben. Belügyminiszter Alekszandru Drögics vezérezredes. Az összefoglaló jelentés jobb felső sarkában levő kézzel írott 3 sor arra utal, hogy a legfelsőbb pártvezetés Márton Áron letartóztatási javaslatát házi őrizetre változtatta. Márton Áron személyazonossági igazolványát bevonják, nem hagyhatja el a rezidenciáját, nem mehet a szemináriumba, csak a székesegyházba. Házi őrizete alatt, melyet csak 1967-ben old fel a belügyminisztérium, lehallgató készülékeken keresztül minden lépését figyelik. August 1963. Szigorúan titkos. Referátum a Hunyad tartománybeli gyulafehérvári Márton Áron lakásában lévő TO felszerelés felülvizsgálatáról. Az utóbbi időben, különösen augusztus hónap óta egyre gyakoribbak a működési zavarok, amelyek megnehezítik, adott esetben lehetetlenné teszik a lehallgatást. A T ügyosztály szervei a helyszínre érkezve azt feltételezik, hogy a mikrofon sérült meg, vagy a hosszas használat következtében, vagy külső ütések miatt. A helyzetet elemezve szerveink arra a következtetésre jutottak, hogy a Márton Áron dolgozó szobájába telepített TO szerkezet bebizonyította nagymérvű hatékonyságát. A püspök ellenséges tevékenységének legtöbb aspektusa ezen az úton jutott tudomásunkra. Lehetőséget teremtett szerveink számára, hogy a fanatikus papok és hívők
ellenséges magatartásának is a nyomára bukkanjunk, akik kimondottan azért keresték fel a püspököt, hogy feltárulkozzanak. Így nyílt lehetőség arra, hogy letartóztassunk és megbüntessünk olyanokat, akikről egyébként nem szerezhettünk volna tudomást. Márton Áron Vatikánnal való titkos kapcsolatának felderítésére, mely mutatja, hogy hazaárulás követel, valamint a letartóztatott és kivizsgálás alatt tartott ferences szerzetesek tevékenységének megismerésére, szükségünk van a TO működtetésére. Szerveink és a TZ ügyosztály munkatársainak behatolása a püspöki palotába csak a vakációban lehetséges, amikor a tanárok és diákok vakáción, valamint Márton Áron és titkára Hubert József távol vannak. Eltávozásuk a jelenlegi körülmények között csak akkor lehetséges, ha 48 órára feloldják a kényszerlakhelyen tartózkodást, és mindkettőjüket meghallgatásra magához kéreti a vallásügyi államtitkárság első államtitkára, Dumitru Dogaru. Fentiekre tekintettel javasoljuk Márton Áron kényszerlakhelyen tartózkodásának 48 órás felfüggesztését és meghívását a vallásügyi államtitkárságra titkárával együtt. Kassa István, alezredes, ügyosztályvezető. Megpróbálnak közvetlen környezetéből, a papi szemináriumból és az egyházmegye papjai közül minél több ügynököt beszervezni. A 60-as évek elején többek között Apollum Fedő nevű ügynök, Adorján Károly kanonok, Balla Mihály informátor, Sikolya Bálint teológiai tanár, Somos Árpád informátor, Sturek Emil, Nyisztor Fedő nevű ügynök, Nemecsek József, a teológiai intézet rektora, Nagyi, Löpusnyáu Joán, Barbarosszul, Muresán Joán, Halász, Popa Petru, Puni Emil, Bodoni, Negraplopul, Moldován, Kálmán, Váradi Péter, Viorel ügynökökön keresztül szereznek információkat a püspökről. Márton Áron gyóntatópapját, Áron István ferences szerzetest is beszervezik a hálózatba, aki Moldován fedőnév alatt írja alá együttműködési nyilatkozatát. Áron István ferences szerzetest rendtársának, Bálint Szálvádornak, a püspök titkos futárának megfigyelésével és ezen keresztül a püspök titkos intézkedéseinek felderítésével bízzák meg. Moldován 1957 és 1961 között jelent, de jelentéseiben Márton Áronra vonatkozóan érdektelen információkat közöl. Tartótisztjei elégedetlenek jelentéseivel. 1961-ben kéri a szervektől felmentését, hamarosan ki is zárják a hálózatból. Fogadalom. Alulírott Áron István Vivaldus, hívő becsület szavamra vállalom, hogy senkinek nem tárom fel, hogy titokban együttműködtem az állambiztonság szerveivel. Mától kezdve nem működök együtt, és megszakítok minden kapcsolatot ezzel a szervvel. Ezt a vállalást őszintén megtartom. Gyulafehérvár, 1963. 6. hó 5-e. Áron István Vivaldus. 1967-ben feloldják Márton Áron házi őrizetét. Tavasszal elindul a Hargitára, a csíki havasokba, székely falvakba, hogy találkozzon híveivel. Az embereknek meg kell javulniuk, hogy jóra forduljanak az idők. Ez az idők parancsa. Hűtlenek lettünk az igazsághoz, és igazságtalanságokat kellett elszenvednünk nap, mint nap. A világ lealjasodott szellemével egy emelkedett lelkületet kell szembeállítanunk. A hétköznapok jelentéktelen feladataiban is az igazságot és a szeretetet kell érvényre juttatnunk,